Váci Mihály méltó hatalmat. Mély, súlyos, barna sóhaj ez a föld. A láthatáron sötéten lebeg. Galambrajokként drága kört suhog lelkem a szórt tanyák felett. A gépkocsi, mint zümmögő bogárka, dönög az alkony üvegablakán. De mint aranypor az útszéli fákra, megül a bánatom. Leszáll a tájra, s itt hagynám lelkem, mint tollát a szárnya tájon, mely felett terítve száll. Már nem a szél zilált kazlait bánom, a roskalászok porát térdemen, a csillagok mézcseppjeit a számon, s nyírfákra vésett sebed. Szerelem. Csak álmaim homokban kelt vetését, mely oly nehezen emeli kalászát, s hogy már is jól lakott az ezer éves éjség, mert naponként jó ebéddel kínálják. S a honfoglalni felzúdult merészség egy új házban már megleli hazáját. Mert bár szorongatott hazában éltem, nekem szabadságnak az nem elég, ha a nyomorúság leveszi népem szájáról folytogató tenyerét. Azért csupán, mert már nem szolga régen, még nem szabad a nép. Nem szolga már, de még nem szabadult fel urai zsarnok erkölcse alól. Szabadsága csak néhány eltanult jel, miket fentről lesett el valahol. Nem érti? Úrrá lennie nem úgy kell, ahogy úrtól tanult nótát danol. Nem érti, hogy a ház, a jól lakás csak a lencsén eladott jog, s történelmi látszat. Így nem hatalmat nyer. Helyet cserél, s az uralkodásról lemond a szerepért. Volt urai még biztatják. Zabáld csak, amit kihánytunk mi már undorodva. Legyőzhetetlen rendünk udvari bolondja. Bohóckodj, és imádd sok kocs szokásunk, míg pózaid mögött mi nem is látszunk. Megszervezzük kitartó országlásunk. Nem, nem ezért folyt 100 évig a vér. Minden hatalmat a mindenséggel mérd magad. Ezért tette a földre vert hadat. Hát vezényszónak kevés ma. Egyél, ma áruló az, ki csak hű marad. Mihez? Ha csak majmol kis urakat, szolgaként parancsol, sunyít, henyél. Hogy kiáltsam, hogy ráébredjenek? Csak az uralkodik, azé a hatalom, az hódít hazát, jövőt, lelkeket, kié az erkölcs, tudás, szorgalom, a teremtés démona szállta meg, tetteivel nyert érdemet, művében hisz, hát él már szabadon. Úgy teljesedj ki, értünk lett forradalom. Teremts már egyenlő esélyeket a jövőbe emelkedő úton. A nép kielégülten, gazdagon lássa be horizontjait, a terepet. Meredek pályáit a szabadságnak. A jogokat, kötelességeket, melyeket vállalva, ne kivághat, hogy méltó hatalmát hódítsa meg.